Gondoljunk csak abba bele, hogy azon az egy ujjon, mikor megérkezik az állat, micsoda, mert egy ugrás után, egy lépés után, egy végtagra, mikor megérkezik, micsoda hihetetlen terhet kell neki felfogni. A ló csontjainak egy köbcentimétere több 100 kilogramm nyomóerőnek tud ellenállni. Statikai, dinamikai rendszerében, amit még a mai napig sem ismerünk egészen, pontosan a ló mozgás analízise, azt, hogy mely izmokat hogyan lehetne tornáztatni, gimnasztikáztatni, hogy azok az izmok, azok megfelelően fejlődjenek. Nem ismerjük. A mai napig se ismerjük azt, hogy milyen mozgásokat kellene egy lónak elvégezni ahhoz, hogy ettől majd jobban tudjon bizonyos jármódokban menni. Az alkarcsontok összenőttek, míg embernél 2 csont van, az orsócsont és a síkcsont, a lónál ez a 2 összenőtt, egy oszlopot alkot, aztán jól láthatók ugye a lábtövek, amik fönt vannak, és az egyetlen ujj, a harmadik ujj, amelyiken jár a ló. És azt tudni kell, hogy a lónak a súlypontjának az előre esik, az előső végtagokra, mégpedig a körülbelül 57-58% a lovagolatlan lónak az előső végtagokat terheli. Az egész lovaglás tudománya, amit szeretném hangsúlyozni, ugyanúgy, mint az anatómiát soha nem lehet megtanulni, élete végéig tanul valaki. Súlypont tulajdonképpen, ezt az egész lovaglás során próbáljuk hátra tenni, hogy az előső végtagok felszabaduljanak, és a hátulsó végtagok terhelése az arra kerüljön át a nagy teher. A törzs az beleágyazódik, és rugalmasan van fölfüggesztve izmok által alkotott hevederbe. Tehát mindegy hevederbe azon rugózik 2 oldalt a 2 végtag egy ilyen átmetszésben, és hogyha ebből tovább megyünk, ezeket az izmokat látjuk, mégpedig elől ott lent a lónak a szügyét hívják annak, a rendkívül erős nagy izmok, amelyek képesek a végtag előre lendítésében, illetve itt látható egy izomcsoport, amelyik fölfüggeszti a lapockát, alul, minthogyha kis fűrészfogak lennének, úgy tapadnak meg a bordákon, ez viseli tulajdonképp a törzs terhét. Tőle, hogy a építészeknek és a statikusoknak miért nem oktatják a ló anatómiáját. Mert nagyon-nagyon fontos lenne, hiszen ez a hídszerkezet, amit itt próbálok bemutatni, ez olyan logikusan van kitalálva, hogy azóta se tudtak a mérnökök se nagyon jobbat alkotni. Hiszen a ló gerincoszlopa mindegy úttest, fölötte egy sárga, ott alul is látható sárga, az a felső sárga az mind szallagrendszer, statikus szallagok, alul szintén statikus szallagok, és elől a fej mindegy konzol, gondoljunk az Erzsébet hídnak, a budai hídfője a fej, a pesti hídfője pedig ott a medence, azok is szallagok, ki van horgonyozva, közben meg 2 pillér, most azt kivettük innen a végtagok. És az egész híd be van rácsozva, izmokkal, szallagokkal, csontokkal, minden irányban át van sző.